mamut, akkor ez a mamut 1. Ez most te érted. Mikorra megyünk? Útra! 15, 16, 17, 18, 19, mert! Tűzcsúcsa van! Nagyon jó! Melegítem a féket, azért fékezgetek. Jó. Szépen megtisztelt, de nagyon szépen megáll, adjad neki! Jó, várj, hideg a gubi, bazd meg. Azt akkor mi van, bazd meg? Jobban tép a seggel! Figyelj, bejön a fehér majd! Tökéletes! Padló! Nyomjad! Jó, még hideg a gubi, várjál már, bazd meg. Megyünk lefele! Tiszteld meg! Megy! Szépen! Húzd le tőle! Húzd le tőle! Megy! Nagyon jó! Nem veszed el! Padló végig! 1000! Ezzel ott van a lassító, bazd meg! Hideg még a gubi, bazd meg, várjál már! Mit csinálsz? Hideg még a gubi! Dehogy hideg, bazd meg! Tökéletes, adjad neki, állj rajta! Nagyon jó! Adjad neki! Nyomom! Hol a lassító? Még menjél már! Messze van! Jó, azért mondom, hol a lassító? Majd ott fenn a dombtető után! Így lesz! Még mehetsz! Jó, Mehetsz! Ott van! Mondom, hideg a gumi, nem fog megállni. Dehogy hideg, megáll, Matyi, bazd meg! Adjad neki! A mamutért! Oké. Na, mi a faszal? Megállt egy henger, bazd meg! Ezt tiszteld meg! Jó! Nagyon jó! Van be benzin, bazd meg! Adjad, padlóz! Mi a tarka fasz van? Figyelj a kitérőre! Mi a fasz van már megint, Magyi? Nem tudom, soha nem csinált ilyet. Valami jön a füst is. Valami nem jó, bazd meg, valami füstöl. Mehet, adjad neki! Nem tudom, mi a fasz lehet. Valami nem jó, bazd meg. Kurva Isten, itt már, bazd meg. Nem mi a geci? Nem tudom, Matyi, valami nem jó. Ja, micsoda füstöl, az mindig füstöl. De mi a fasz van? Nincs még egy AC pumpa? Mi a büdös retkes fasz van már ebből a szarral megint? Tudjam. Ezt nem hiszem el, bazd meg. Pedig nagyon jó, menjél, nyomjad neki! De nem megy. Ej! Faszom! Mi van már ebből a szardarabban megint? Soha nem volt ilyen baja. Aj, malacka, bazd meg! Én értem, hogy óvatosak vagyunk, de mi a fasz van ebből a szarral? Nem tudom. Micsoda, nem szopathat? Hogy beleraktuk azt a visszafolyásgátlót? Micsodát? Raktunk bele visszafolyásgátlót.
Hát én nem tudom, Matyi. Ennyi volt. És van benne benzin? A hülye tele van. Hát... Nincs még egy AC, vagy valami? Nincs. Jó, itt a vége, hagyjad, itt ne szenvedtes, ha valami nem jó.